Most mit tegyünk? Óriás plakátokkal megoldjuk. Töröljük őket a Liber Facierumból! Döntöttem, kővárakat építünk. Bölcs döntés, felség. Teljes mértékben egyetértek. Nem vagyok benne biztos, hogy tényleg így történt-e. De mielőtt belevágnánk Chestnutbe, jöjjön az intro. Bioport, I love this channel. Beautiful animals, so good. Almost as intelligent as I am. Bioport felfedező, Chestnut, a Bakonyvára. Nem akarok senki sem félrevezetni a címmel, hiszen a Bakonyban nem csak Chestnutken épült vár, sőt, az nem is a legnagyobb és hadászatilag sem a legjelentősebb közülük, hiszen ott van még a veszprémi, a sümegi és a várpalotai vár is. De ha a tájegység bemutatását egy menő várom képével akarjuk vonzóbbá tenni, akkor az első helyen a Chestnuti vár áll a maga impozáns megjelenésével és hegyi környezetével. Kezdve azzal, hogy a vadregényes és hajtűkanyarjaival gyermekeinket hányásra buzdító autóút kígyózik a településhez, így a várra néző parkoló már eleve elme és gyomornyugtató látványélménnyel szolgál. A vár viszonylag éppen maradt és könnyen megközelíthető, ami szintén sokat dob a népszerűségén. Fedezzük fel hát. A Chestnuti vár Csesznek faluban áll, amely hajdan a csesznekiek uradalma volt. Honnan ez az orvul modern szlenget idéző név? El kell keserítenem azokat, akik ilyesfajta összefüggést feltételeznek, mert nem az ősi, talán finnugor eredetileg dörzsölés és súrolást jelentő igéből, majd a 19. században szlengként eldurvóló szóból alakult ki, hanem a szláv csesznyikből, ami tisztelt, megbecsült személyt jelent, amely az alattvalói lojalitást kifejezve tisztségnév is lehetett egyben. Ebből magyarosult Csesznekké, aminek első említése a 13. századból származik. A várat Cseszneki Jakab Trencsényi ispán 4. Béla fegyverhordozója építettette a mongol invázió utáni kővár építési projekt keretében. Ugyanis eleink rájöttek, hogy a stabil erődítmények rendszere az akkor még mindig fenyegető mongol áfium ellen való leghatékonyabb orvosság. Ami később hatott is, hiszen a következő tatár támadásokat rendre vissza is verték. A várak azonban nem csak az ország védelmét szolgálták, hanem remek offline várfoglalósdit is lehetett velük játszani, kiváltképp, ha éppen olyan anarchia van, mint ami az Árpád-ház kihalása után bekövetkezett. Cseszneket a csákok foglalták el 1315-ben, amiért be is perelték őket a csesznekiek, majd a pert megnyerve örömmel adták el azonnal ugyanannak a kiskirálynak a várat 100 ezüstért és egy faluért. Milyen jó világ lehetett, az ember elment a piacra, és ha megtetszett valamit, csak előkapott egy-két falut, majd némi alkudozás után vihetett is hazai várkulcsot meglepni az asszonyt, aki pedig csak egy vasárnapi ebédre valóért küldött el minket. A kiskirályt nagykirály követte, a várat Károly Róbert szerezte meg a koronának, majd luxemburgi Zsigmond adta ajándékul a garaiaknak a 15. században. Ekkor az erősítés már egy tipikus gótikus lovagvár képében várta az akkori korok romantikus turistáit. Majd többször gazdát is cserélt, az egri csillagokban pozitív hősként megismert, amúgy valójában elég ró volt, sok gátlástalansággal, köpönyegforgatással, némi hazaárulással is színesített múltú Török Bálint is a tulajdonosai között volt. Akkoriban a mongoloknál is nagyobb vész érte az országot, a törökök köszönte be vagy 150 évre. 1552-ben esett el Veszprém vára, ezáltal a bakonyi kisvárak jelentősége is egyből megnőtt. A vár védőserege akkoriban kb. 20 lovasból és 50 gyalogosból állt, felépült a külső vár és az alsó várkapu is. 1561-ben Bathai Lőrinc kapitány vissza is vett egy török rajtaütést. 1594-ben a várőrség úgy gondolta, hogy nagyobb haszna van a fejüknek, ha azok a nyakukon maradnak, így a törökök közelettére a cseszneki csillagok alatt hősiesen eléptek. De így tettek 1598-ban a törökök is a magyar sereg közelettére. Később is többször gazdát cserélt, kurucok és labancok váltották egymást, a Rákóczi szabadságharcban utánpótlási csomópontként szolgált.
A 17. században került a vár az egyre gazdagodó Eszterházy családhoz. Ők építették át az egyre korszerűtlenebbé váló várat, barokkos várkastéllyá a 18. században. Aztán valahogy mégse találták elég kényelmesnek, úgyhogy a század végére otthagyták. Onnantól az enyészet, az 1810-es móri földrengés és a világcsapások sora rombolta le szisztematikusan, így a 19. század elején már romokat láttak csak az ideutazók. A vár feltámadására 1967-ig kellett várni, akkor álltak neki a feltárásának, majd a rekonstrukciójának. A gyors történelmi áttekintés után járjuk be a várat. Szerintem tényleg elég gyors voltam, sorry, ha valakinek ez is sok volt. A falu határában található egy nagy parkoló, ahonnan csak pár perces séta a vár. Nem kell tehát izzasztó hegymászástól félnie annak, aki fél az izzasztó hegymászástól. Tehát Isten hozott minket Cseszneken, egy napégette táblán elmosodott betűkkel üdvözölnek minket a kedves helyiek, ékes német és angol nyelven is, a törököt ravasszul kihagyva. Majd az utcáról egy köves út fordul balra a vár felé, név szerint Párhegyköz, és hogy nehogy eltévedjünk, még egy vaskapu is bizonygatja, hogy jó úton járunk. Kb. 230 méter csak, és elénk tárul a meglehetősen impozáns látvány, és egyből rájövünk, hogy az eddigi kis szintkülönbség megtévesztő, a vár maga egy nehezen megközelíthető csupasz sziklaszírtre épült. A szikla amúgy triászkori, vagyis 210-230 millió éve a Tétisz tenger alján keletkezett dolomit, csak a pontosság kedvéért megemlítve. A 16. században a török ellen épített alsóvár felől közelítünk, a kaput két ágyúállásként szolgáló bástya őrzi. De alulról látunk a felsővárra is, az ötszögletű öregtoronyra és a gótika jegyében épült palotaszányra. Egyelőre azonban az alsó udvarban fogadnak a vár modern őrzői, hogy megfizessünk nekik. Mármint a belépőt. Itt megcsodálhatjuk a vár makettjét is, mielőtt nekivágnánk a felsővárba vezető meredek útnak. Jó nevet várnak, megfelelően ez egy köves út, amelyet fényesre és csúszósra tapodtak az évszázadok során, úgyhogy készüljünk fel a meredélyen kétségbeesetten toporgó, majd elszántan nyakukba eső nyugdíjasokra. Most álljunk meg egy pillanatra, mert ez nem olcsó poénkodás volt, valóban le kellett kísérnem egy öregnénit a kövezetről, és valóban egy másik öregnéni a lányom nyakába esett. A belső vár kapuját is magas, némileg különálló torony védi, név szerint Attai őrtorony, amely a vár leghősiesebb kapitányáról kapta a nevét. A vár stratégiai jelentőségét egyből átláthatjuk a belső udvar várfaláról a tájra nézve, innen valóban belátható a vidék minden szeglete. A várfal és a palota magas falai mentén végsétálva az öregtoronyig érünk. Sajnos oda nem tudunk felmenni, Cseszneken nincs meg az a szabadság, mint a kevésbé civilizált várromoknál, amelyek falait és termeit szabadon be lehet járni, még Hattilosban is. Azt, hogy a meredét övező kőfalak tiltott területek, még talán meg is tudom érteni az így is bugdácsoló turisták láttán, az viszont kevésbé tetszett, hogy a palotában nem lehet csak úgy szimplán bejutni, csak ha éppen vezető vízbe oda egy csoportot, és mellettünk beosonunk. Legalábbis nekem így sikerült. A vár legimpozánsabb része pedig éppen a palota, kívülről és belülről egyaránt. A sziklás talajú belső udvar felül megközelíthető, az alapjánál Lőrinc fia, Batai Ferencről emlékezik meg egy kis falba ágyazott mellszobor, aki az apai mintát követve szintén várkapitány volt, ezen kívül még költő is. A palotán belül is vannak kőszobrok, vagy mi a manók, pontosabban valóban kőmanók. Ez persze némi magyarázatot igényel. A helyi hagyomány szerint a Bakonyban sziklamanók éltek, akik a kővár építésében segédkeztek, vagy éppen kincset őriztek, esetleg mindkettőt. Amikor az ember megtelepedett a hegyekben, a legenda szerint a manók kővédelmettek, és ma is sziklák formájában vigyázzák a tájat. És valóban sok erózió formálta a dolomit sziklába bele lehet látni némi képzelettel egy humanoidot.
Erre a hagyományra épül a turisztikai folklór, vagyis a kőmadó készítés, aminek lényege, hogy mindenféle kötőanyag nélkül rakják úgy egymásra a kődarabokat, pusztán csak az egyensúlyukra építve, hogy azok valamiféle formát vegyenek föl. A palota szárny az utolsó pont, onnan már visszafelé vezet az út. Végezetül egy érdekesség. A magyar filmirodalom egyik legdepressziósabb remeke, amelyen hajdan ki lehetett akasztani az ifjú nemzedéket, a valahol Európában forgatásának helyszíne volt a vár. Itt hangzott el tehát az a bájos és vidám felszólítás, hogy Könyörgöm, akasszuk fel! Összegezve kellemes várlátogatást kínál a Cseszneky vár, és bár nem jelent nagy kihívást a bejárása, ajánlatos nem csúszós talpú cipőt vagy magas sarkút húzni hozzá. Viszonylag éppen maradtak meg a falai, és bár nem múzeumként funkcionál, cserébe mentes az azokra jellemző álközépkori gicsektől. Jöjjön a pontozás. Kihívás, az csak 2. Hangulat 7. Látvány 8. Természet 7. Kultúra 7. Bónusz a bakonyi hangulat 7. Végpontszám, vagyis az átlag 6,3. Ha tetszett a videó, akkor csak kövesd a felfedezéseimet, van más várlátogatás is a csatornán. Többek között egyik nagy kedvencem a Gimesi vár is vár. De vannak itt állatos videók is. Bőven. A magyar filmirodalom egyik a vár stratégiai jelentőségét egyből átlátható.